Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Az Úr legyen veletek. Szeptember 14-e Szent Kereszt felmagasztalásának ünnepe. Legközelebb Csíkszeredában van búcsú. Az öreg templomnak van a búcsúja. A Szent Kereszt felmagasztalásának ünnepét üljük. Jeruzsálemben évről évre felmutatják a keresztfa ott őrzött darabját, a Szent Sír Bazilika felszentelésének évfordulóján. Ezúttal azt is ünnepeljük, hogy Herakleios császár 629-ben személyesen vitte vissza őrzési helyére a keresztfa erekét, amelyet előzőleg a perzsák elraboltak. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Hát kedves csőszök, én annyiba besegítek a lelkiismeret vizsgálatba, hogy ilyen szempontból vizsgáltok meg lelkiismereteket, főleg azok, akik templomban nem járnak. Tegyétek fel magatoknak ezt a kérdést, hogy miért? Miért nem járok templomban? Szüleim nem engednek, anyagi körülményeim nincs, amit magamra vegyek, vagy stb. 77-féle választ lehet adni. Én egy szóba foglalnám össze a sűrít, és tudjátok az mi? Még a vénpap szokta mondani. A dögség. Finoman fogalmazva, lustaság. Az, hogy mi, akik megismertük szeretetének titkát itt a földön, elnyerjük az üdvösséget a mennyben, ami Urunk Jézus Krisztus a Te Fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mint örökkön örökké. Szent lecke Szent Pál apostolnak a Filippiekhez írt leveléből. Testvéreim! Krisztus Jézus, mint Isten, az Istennel való egyenlőséget nem tartotta olyan dolognak, amelyhez feltétlenül ragaszkodnia kell, hanem szolgai alakot öltött, kiüresítette önmagát, és hasonló lett az emberekhez. Megalázta önmagát, és engedelmes lett a halálig, mégpedig a kereszt halálig. Ezért Isten felmagasztalta őt, és olyan nevet adott neki, amely fölötte van minden névnek, hogy Jézus nevére hajoljon meg minden tért a mennyben, a földön és az alvilágban. És minden nyelv hirdesse az Atya Isten dicsőségére, hogy Jézus Krisztus az Úr. Ez az Isten igéje. Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent János könyvéből. Abban az időben Jézus ezt mondta Nikodémusnak: senki sem ment fel a mennybe, csak az, aki a mennyből alászállott, az emberfia, aki a mennyben van. Ahogy Mózes felemelte a kígyót a pusztában, úgy fogja felemelni az emberfiát is, hogy aki hisz benne, el ne vesszen, hanem örökké éljen. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy egyszülött fiát adta oda, hogy aki benne hisz, el ne vesszen, hanem örök élete legyen.
Isten nem azért küldte fiát a világba, hogy elítélje a világot, hanem hogy általa üdvözüljön a világ. Ezek az evangélium igéi. Az evangélium tanítása legyen bűneink bocsánatára. Imádkozzunk, testvéreim, hogy üdvözítőnknek értünk vállalt kereszthalála szolgáljon mindnyájunk üdvösségére. Hogy hívő néped megtisztuljon a bűn minden szennyfoltjától szent véred által. Kérünk téged, hallgass meg minket! Hogy egyházad pásztorai szent véred által megerősödve példát mutassanak a kereszt türelmes hordozására. Kérünk téged, hallgass meg minket! Hogy az államok a vezetői áldozatra kész lelkülettel munkálják népük boldogulását. Kérünk téged, hallgass meg minket! Hogy a szenvedők és betegek szent véred erejéből vigasztalást merítsenek. Kérünk téged, hallgass meg minket! Hogy a kereszten kiontott szent véred szabadulást adjon a szenvedő és tisztuló lelkeknek. Kérünk téged, hallgass meg minket! Kérünk, Urunk, tekints családodra, amelyért a te szent fiad, Jézus Krisztus vonakodás nélkül a gonoszok kezére adta magát, és vállalta a kereszthalál gyötrelmét, aki él és uralkodik, mint örökkön örökké. Amen. Üdvözítőnk parancsára és Isten tanítása szerint így imádkozunk. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. De minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne légy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, hadd tegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélküléjünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindenki. Amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondtad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne fejüket nézett, hanem egyházat hit. Őrizd meg szándékos szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenhol. Könyörüljünk! Szent asztalodnál tápláltál minket, Urunk Jézus Krisztus, kérve kérünk, hogy akiket életadó kereszted által megváltottál, vezesd el azokat a föltámadás dicsőségét,
uralkodol, mint örökkön örökké. Kedves szűzők, minden évben szoktam mondani a Szent Ferenc példát. Azt mondja fiainak, hogy gyerekek, készüljetek, mert megyünk prédikálni. És végigjártak jó néhány formot, és hazatértek, de sehol nem prédikáltak. És az egyik barátfiúkkal megmeri kérdezni, atyám, tehát mi összejártunk itt a környéketnél, és sehol nem prédikáltunk. Azt a Szent Ferenc egyben prédikáltat. A viselkedés módotokkal, milyen fegyelmezetten vonultatok végig a formoknak, összeszedettem, az egy prédikáció. Hát ezt azért mondom nektek, hogy ma ti is egy néhány formon végigvonultok úgy ügyesen, fegyelmezetten, stb. Hát gondolom, hogy próbáltok adni a rendes fegyelemre. És ezt szeretném, hogy esetlegesen visszahallani, hogy milyen fegyelmezettek, milyen ügyesek voltak. És én bízom bennetek, hogy rendes gyerekek lesztek. És a mai naphoz sok sikert kívánok nektek. Tegyetek ügyesek, mutassátok meg, hogy vörösöd gyerekek vagytok. Az Úr legyen veletek! Áldja meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A Szent Mise véget ért, járjatok békével.
Holnap kell vigyük a fogalszató, és meg kell mosni a fogat. Mi nem tudtuk megmosni, gondoltuk a vörös palacsészek hátra meg tudja. De az a baj, egyszer meg kell fájni. Fájás legalább. Nem látok fájni. Azért meg kell kérjük a csőzőröt, hogy egyet tartótassa meg. A bíró még mossa meg a fogat. Ilyen jó kedvetek van, egyet kéne táncoljatok is. Azt én megtudom. Feje alul van. Felső fogat. Protézis kell neki rakni, mert a felső fogat kihúzta. Mi van? Kéne fájni. Háj, miért? Csillogjós, ezt kitaláltuk utána, de ezt meg kell mossa. Bárt, majd megmostam a Hallom kefére. No, hát nincsen. Fogén, hát fogd meg, én egyedül mit csináljam? Mit csinálsz? Elmenni, megfogja a száját. Úgy egy kicsit. Úgy de. Nagyon szegény, nem szeret fogadni. Most meg nem ajánlásával. Jó lesz még egy kicsit, fogd meg akkor. Többi nem egy csepp. Orvos nem megmondja. Nem tudom, nem szokott fogadni, igen, Sari, van a fogadni. Több meg kicsit. Felsőtetes most. Jó lesz. Jó lessetek dolgban. Jó lesz, erre a munkálatoklás jó van. Vigyázzon, így átmondom. Tessék, a látszik oda van. Jó. Ilyen első vagy. Jó, de utána kacsit. Hát egyszer elvi táncol. Jaj, Jenni, azért táncolj. A zenészek húznak szólapolával. Na táncoljál! Ah, még a kötőt vegyük. Általában szalasztani, legyünk kácskát. Olyan már kötőt vigyázz. Aztán ne cserélj le a csőztáncra, jó vagy? Hát orrus viszont. Igen, amikor a seggük össze. Seggük héznek össze, úgyhogy. Fordulj arra, te! Én látnám, tudod, Ervin, kirülj arra! kamera fel. Táncoljon a kácskát! Szegve ne fogalmus van. Szabos a
Gyertek születén! Születfalván szülői! Lélekén bába vagy! Legalább egy szaltelérő! Átlátszik az ölelés. Nem a bánkedvedre, nem hányom a szemedre, nem hányom a nyoma, nem hányom a nyoma, nem hányom a szemedre. Merted ezt megtenni, az magáját szeretni. Egyszer, hatszor, hétszer, nyolcszor, kilencszer megölelni. Keretfalván megiratta a szellő! Le kellene elszedni! Leálljuk legényeit! Gyertek születén! Keretfalván itt a szület! Leállják itt a hatosiát! Megszólják meg hát a szellő! Megalap egy szallévő! Megválj minden! Leálljuk legényeit! Legényet a szellő! Le kellene a szedni! Leányok legényét! Leányok születén! Mit akar? De mi? Az, hogy lesz egy szép játék. Gyere állít! De nem nincs a gyere állít! A borsót! Gyere állít! Gyere állít, ma úgy sem ettek!
vagytok? Sorozzon be magába.
Legények, legények! Gyertek születni! Jól van, ne rikopod! Lát még el! De mondják, itt se ezzel. Hát utána adja végig, majd jól elég lett volna. De mondjam, hogy nem adjam mondom. Hey! Ho! Tehát kiteszed! Húzd meg! Jaj, jaj, jaj! Óra rá kellett volna tessétek azt a
Még lesz egy